Sziasztok! Ma egy egyszerű retust hoztam, de mégis látványos, és ebből is egy díjazott képet hoztam össze. Szóval, és meg is nyitjuk a képet. Ezt a libát még Hackettstownban, New Jerseyben készítettem. Ugye itt már megvannak a beállítások, de így nézett ki, szóval annyira nem rossz az alap sem. Nyilván itt Shift gomb lenyomásával, Option visszaállításával lehet itt még játszani, de egyébként így állította be nekünk úgymond az automata, ha esetleg kezdők vagytok, vagy valami, akkor ugye lehet ezzel játszani, tehát ilyenkor a Shift gombot nyomjátok le, plusz kattintatok ugye az egérrel az expozícióra, és így végig. Most nyilván ennél a képnél játszottunk a fehér és fekete részekkel is, ugye korábban már említettem az egyik videómban, hogy ezt annyira én nem szeretem, mert néha túltolja. Nos, ha ezzel meg vagyunk, ugye elég szép éles kép, akkor megnyitjuk. Ilyenkor a Command J betűvel lemásoljuk a réteget, Windowson még mindig nem tudom, hogy van. Írjátok meg. Aztán elkezdünk rajta dolgozni. Na most nyilván ezeket ugye eltüntethetjük. De hogy egyébként teljesen rendben van, ami nekem nem tetszik, és ezzel fogok kezdeni, az az, hogy ez egy kicsit dől. Na most itt az arányt ki is választhatjuk, én 4-5 arányban szoktam dolgozni, általában ugye a legtöbb képem így van. Oké, ezt így elhúzzuk oldalra, de kicsit kiegyenesítjük a drágámat. Középre. Hát ezt itt most használjuk a generatív kiterjesztést, Generative AI-t. Ehhez, hogy itt az alsó rész az ki legyen töltve. Szerintem elég jól megoldotta ezzel is. Talán ez egy kicsit természetesebbnek tűnik. Legyen ez. Összevonjuk a réteget a Shift Option Command E betűvel, majd elkezdünk dolgozni. A retusálást azt úgy kell mindig elkezdeni, hogy ugye már nagyjából megvan a fejedben az, amit szeretnél elérni, és ugye ezáltal szépen lépésről lépésre épített föl magát a képet. Tehát most is valamelyest elkezdünk hátulról dolgozni. Ezt most úgy fogjuk csinálni, hogy Camera Raw-ba visszamegyünk, és rámegyünk ide a maszkra. Kétféle dolgot tehetünk. Vagy kezdjük az alannyal, és az a lényeg, hogy ezt emeljük ki egy olyan 10-zel kb. De megtehetjük azt is, hogy a hátteret kijelöljük, és azt pedig visszább húzzuk egy kicsit. Így. És
akkor már egy kicsit kiemelődött. Nem dolgozunk nagyon, csak egy nagyon hangyányit, jó? Aztán visszamehetünk ide. Effektusok. Kis tisztasággal rá tudunk élesíteni a képre, de ezt sem visszük túlzásba. Oké, ezt így most lementjük, és láthatjuk, hogy egy kicsit már kiemelkedőbb lett a háttérből. No már most ezután én, mivel hogy ez egy mégiscsak természetfotó, én szoktam alkalmazni, ezt összevonom, szoktam alkalmazni a Topaz Labs-nak a Sharpen AI-ját. De várjunk még ezzel egy kicsit. Nézzük, mennyire zajos. Akkor először erre teszünk egy zajmentesítőt. Ezzel kezdünk. Jó, nézzük. Ugye, ha megnézzük, akkor ez is elég szépen dolgozott, de megnézhetjük, hogy mit mond az AI. Ő a standardet javasolja. Nem is tudom. Lowlight, mint hogyha közelebb állna ahhoz, amit én el akarok érni. Tehát ezt így akkor leokézzük. És most mi fog történni? Megint összevonjuk a réteget. Oké, és most kezdünk el dolgozni a Sharpen AI-on. Viszont, mivel hogy eleve egy nagyon éles képről beszélünk, tehát megnézzük, hogy mit tesz még rá az AI, ha egy kicsit túl soknak érzem, akkor lehet, hogy nem megyünk bele ebbe a játékba. Ez egy kicsit szerintem túl sok. Szóval ezt most nem teszünk rá plusz élesítést, hanem elkezdünk dolgozni a szemen. Na most egy korábbi videómban ezt már mutattam, hogy jön létre ez az action, de egyébként ez a kurzushoz jár, úgyhogy nagyon nem kell vele foglalkoznotok, tehát ilyenkor, amikor ugye lehozta az action, tehát maga a művelet a csoportot, akkor rámentek erre, a szürke részre, és nyomtok egy Command J-t, vagyis lemásoljátok a réteget. Majd utána ezt alá kell pozícionálni, ez alá. Így. És akkor itt most a lineáris fényt vissza normál állapotúra. Amint ez megvan, mivel ezt a szem élesítésére használjuk, én vadaknál az orrot is, és itt ezeket a száj összetételeket, jelen esetben csőr összetételeket is ezzel szoktam élesíteni, tehát ilyenkor, mint ahogy az embereknél csak a szemet jelöljük ki, itt most kijelöljük az egész fejet. Nyomunk egy Command I betűt, amivel ugye hozunk létre ebből egy új réteget, valamint ezt elrejtjük invertált maszk mögé, tehát az Option billentyűt lenyomva kattintunk a maszkra. Na majd, mivel hogy ez így nem lesz teljesen jó, ugye, tehát hogyha most te elkezdesz erre festeni,
hogy kiemeld mondjuk a szemét, ugye, akkor ilyen szürkét fogunk kapni. Ez nem jó. Azért nem jó, és nem hibáztál semmit, csak elfelejtetted, hogy a normált át kell rakni vissza lineáris fényre. Hopp, és már ott is van, hogy éles a szem. Jó, tehát ne aggódjál, ha ilyet csinálsz, csak ne felejtsd el a lineáris fényre áttenni. Oké, tehát belenagyítunk. Nekem a kérdőjel ikon az, ami mutatja a maszkot, nem tudom, hogy nálatok hogy van, nekem még mindig amerikai billentyűzetem van. Oké, ilyenkor ugye megfordítjuk itt a maszkot egy X-el, és így elkezdünk szépen csak a szemet kijelölni. Másiknál ugyanez, csak a szemre koncentrálunk, megfordítjuk, visszafestjük a nem kívánt részeket, és ugye most jön az, hogy ne felejtsük el visszafordítani, mielőtt festünk, hogy itt is egy kicsikét. Na most ilyenkor, ugye ezt most visszavonom, visszavehetünk az opacitásból mondjuk ilyen 50-et, tekintettel arra, hogy ezt azért annyira élesre nem akarjuk, de nyilván legyen élesebb, mint a többi rész. Jó. Oké. Na. És amint ezzel is meg vagyunk, akkor meg is nézhetjük, hogy mennyire lettek élesek. Ugye azok a részek, hogyha kinagyítunk belőle, akkor is láthatjuk, hogy egy kicsit kiemelődtek azok a részek, amire úgy gondoltuk, hogy ki kell emelni. Na már most. Így még eléggé snassz a képünk. Még egy kis fényt, ugye ehhez a szemébe viszünk, ehhez a görbéket használjuk, felhúzzuk egy kicsit, többre nagyítok, hogy jobban lássátok a dolgokat. Tehát itt az a lényeg, hogy ilyenkor a szemnek ezt a részét nézzük, és addig húzzuk, amíg ott kb. Azt a kívánt hatást el nem érjük. Majd nyomunk egy Command I betűt. Na, most visszafordítottam. Szóval egy Command I betűt, amivel invertáljuk a maszkot, és az ecsetünkkel, itt is fontos, hogy lágy ecsetünk legyen, tehát a keménység az 0%, és elkezdjük itt szépen átfesteni a retinát. Jó, csak így szépen. Oké, itt a fekete az maradjon meg. Jó. Nem festettünk semmit, nagyon jó. Itt is váltsuk át. Oké. Jó, és akkor itt ugye láthatjuk, hogy miket is csináltunk, mennyire kell felhúzni. Csak a retina legyen befestve, más nem. Jó, tehát azt mondom, hogy ez így távolról is még természetesnek hat, de nyilván húzhatjuk ezt feljebb, amíg azt a kívánt hatást el nem érjük, amit úgy nagyjából szeretnénk, hogy kiemelkedjen. Effektív teljesen is felhúzhatjuk, csak így már kicsit aranyló lesz a szeme. Ugye? Tehát, hogy ne toljuk túl, de közelről, távolról, mindenhol elegánsan és természetesnek hasson. Talán ez így
nagyjából már jó lesz. Akkor itt most megint összevonjuk a réteget. Majd most következnek olyan dolgok, amivel egy kicsit többet adunk a képhez. Mire gondolok ilyenkor? Ugye vannak azok a bizonyos overlay-ek, amikről már biztosan hallottatok. Ezeket számtalan helyen lehet venni, nyilván ti is tudjátok ezt külön fotózni, ahol ilyen különböző dolgokat tudtok úgymond rápakolni, elépakolni, amitől ilyen tök szép és fancy lesz a dolog, de mindjárt megmutatom, hogy mire is gondolok. Csak meg kell keresnem azt, amit rá szeretnék rakni. Tehát mindjárt meg lesz, legalábbis bízom benne. De rengeteg ilyenem van. Szóval az a cél most, hogy egy kicsit sejtelmesebbé is tegyük magát a képet, és ezáltal egy olyan pluszt hozzunk létre, ami hát egy kicsit több, mint az átlagos megszokott kép. Hol is lehet, hol is lehet. Nos, meg is van. Tehát, ezt így ilyenkor rá tudod húzni. Egy kicsit így lehet nagyobb, és akkor így lejjebb rakjuk. Az a lényeg, hogy hát nagyjából jó legyen, de hogy sejtelmes is. No már most látjuk, hogy itt a szín azért egy kicsit jobban elüt. Mit tudunk ilyenkor tenni? Na most két dolog van. Ad egy, hogy először megcsináljuk az életlenítését, hogy jobban illeszkedjen a dolgokhoz, és jobban kiemelkedjen. Na most ez nyilván csak annyira, hogy még érdekes legyen. Ugye, mint hogyha tényleg egy fűből jönne elő. Tehát nyilván ő élesebb legyen, de tehát el is higgyük. Jó, ez így szerintem nagyjából jó lesz. Oké. És akkor most kezdünk el a színen dolgozni, hogy jobban illeszkedjen a képünkhöz. Ugye ezt úgy tudjuk elérni, hogy nyitunk egy színezet és telítettség layert, és elkezdünk, hoppá,
elkezdünk ezen dolgozni, hogy hogyan is tudnánk ezt megcsinálni. Jó. Ezen kezdünk el dolgozni, és akkor most így. Kicsit. Jó. Már nagyjából közelebb áll az igazsághoz, de nyilván még hagyjuk meg ezt a zöldességét. Szerintem már ez így nagyjából jó lesz. Nos, így. Hát ez már azért eléggé közel áll ahhoz az igazsághoz, amit ugye keresünk. Na már most, akkor ugye itt megint összevonunk mindent, és hát nagyjából, ha azt mondom, meg is vagyunk. Nyilván itt még játszhatunk vele, lepucolhatjuk ezeket a vízcseppeket, vagy hibákat az orráról. Kezdjünk hozzá. Azt mondja, hogy tehát ilyen picit csak, valamint és ezeket a csőrhibákat de csak nagyon finoman, halványan, tekintettel arra, hogy akkor itt megmaradjon ez az ív, és ugyanúgy természetesnek hasson, de hát nyilván ők is ezzel étkeznek, szóval érthető. Oké. Jó. Oké, szerintem nagyjából ezzel is meg vagyunk. Nézzük, hogyan néz ez ki így egybe. Nagyon jó. És nyilván itt még játszhatunk, hogy árnyékolunk, nem árnyékolunk, de szerintem ez így is tökéletes, úgyhogy... Nos, hát azt hiszem, elkészültünk a képpel. És akkor nézzük meg, milyen volt előtte, és milyen utána. Ugye? Egy eléggé impozáns képet kaptunk a tekintetben, hogy kicsit sejtelmesebbé tettük ezzel, hogy mintha a bokor mögül nézne ránk. Remélem tetszett ez a videó. Remélem meg tudtam mutatni sok új dolgot. Legyen további szép napotok.
Sziasztok!